Észak, dél, kelet, nyugat szellemei, földanya, ég apa, hallgassatok meg! Evilági és túlvilági istenek, tárjátok ki a kapukat. Priscilla, kedves Priscilla, kérlek, szólj hozzánk. Nem akarunk bántani. Ő volt az? Priscilla tette? Nem. Ez más valaki. Egy nő, egy förtelmes nő. Fogjuk meg egymás kezét. Gyerünk gyorsan, szükségünk van az együttes erőnkre, hogy megvédhessük magunkat. Ki vagy te? Miért vitted el a kislányt? Mészárosnak hívnak, és mindenki, a fenyegetést megszállja a ölemet, árt nekem! Mutasd magad, sötét asszony! Ez az imalapit, Gualberto Szent Jánosé. Ő az irgalom szentje, az erdőben és természetben dolgozók és élők védőszentje. Kérem őt, hogy vegyen körbe a fehér fényével, azért, hogy te ne árthass nekünk. Ez már nekem is sok volt. Azt még meg lehetett magyarázni, hogy tudott a buvóhelyről, meg a kukoricababáról. De ott voltam a szobában. Nem volt ott semmi drót, se egyéb eszköz. A gyertya magától vált ketté, pontosan megfelezve azt. Hihetetlen volt. Nem értettem. A fehér fény védelmébe kerültünk. A fehér fény védelmébe kerültünk. Így nem árthatsz nekünk. Húsbárt van nála. Mészárosnak hívják. Már hosszú évszázadok óta hadok lehet. Miért kísérted ezt a helyet? Én csak meg akarom védeni. Ez a föld az enyém. A miénk. Bármit megteszek azért, hogy megvédjem a kolóniámot. Hatalmas rakást fogok építeni a holttestekből. Tudja, hogy hol van Flora? Hol van a gyerek? És miért vitted el? Ha nálam lenne, mostanra már megnyúztam és megsütöttem volna. Priscilla, annak a fattyúnak a lánya, elrejtette valahol a szent földünkön túl. De én nem mozdulok a területemről. Soha többé. Meg kell védenem a magukfajta betolakodóktól. Ó, drágám, de hisz ez a föld nem a halottak tulajdona. Te vagy a betolakodó!